Üdvözöllek, kedves barátaim, kedves nézőim, újra a csatornámon. A csatorna, amelyik zömmel Erdély történetével, történelmével, jelenével foglalkozik. Ma az erdélyi művelődésről beszélünk, az Árpád-ház kihalásától egészen Mohácsig. Erdély földrajzi helyzetéből adódóan, mivel a magyar állam keleti részében periférikus országrésze volt, és ezért jobban ki volt téve a pusztító támadásoknak, kevesebb írott vagy tárgyi emlék maradt meg a középkorból. És mivel nem volt Magyarország legsűrűbben lakott és legfejlettebb része, így már abban a korban is volt egy kis lemaradás az ország nyugati és központi területeihez képest. Az is erdélyi sajátosság, hogy területe a latin kultúrkör része, de ez a térség már érintkezik a bizánci kultúrával. Főleg képzőművészetben jelentős a bizánci hatás. Éppen ebben a korszakban Erdély lakosságában megnő egy új etnikum aránya, a görög-keleti vallású románoké. Egyébként is Erdélyt több etnikum és több valláshoz tartozó népesség lakta, és ez is egy sajátossága az erdélyi művelődésnek és művészetnek. Az írásbeliség és a magasabb, színvonalasabb műveltség hordozója továbbra is az egyház és annak a szolgálatában álló papok, de ebben a korban azért kibontakozik a világi és városi műveltség is. Az írás nyelve ezekben a századokban még a latin, de erre a korszakra tevődnek az anyanyelvi, magyar, német és román nyelvű írásbeliség kezdetei is. A legfontosabb részét az írástudóknak, értelmiségieknek továbbra is a papok alkotják, akik többsége külhoni egyetemeken szerzi tudását. Mivel a 14. század közepétől megalakulnak az első egyetemek Közép-Európában is, mint például Bécs, Prága, Krakkó, Pécs, Óbuda. Ezért az erdélyi fiatalok ezekre az egyetemekre szívesebben jártak, mint a távoli franciaországi, olaszországi vagy német egyetemekre. De azért, akiknek anyagi helyzete lehetővé tette, az a távoli egyetemekre is járhatott. Főleg jogot tanultak, mert az egyházi és királyi vagy vajdai szolgálatban szükség volt jogot végzett írástudókra. Nem csak az ítélőtáblákon, hanem a hiteles helyeken is. Az egyetemek fennmaradt anyakönyvei, diáknévsorai alapján 1520-ig valamivel több mint 2000 külföldön tanuló erdélyi diákról tudunk. Ezek többsége az erdélyi szászvárosokból volt. Szebenből 285-ön, Brassóból 267-en, Kolozsvárról 112 diákkal. De nem csak városi diákok voltak, hanem jelentősebb falvakból is, és a kisebb mezővárosokból. Viszonylag kevés székely származású diákról tudunk, de ez érthető részben a székelyek katonáskodó életmódja miatt, másrészt azért is, mert körükben jóval kevesebb volt az olyan pénzes családok aránya, akik megengedhették volna maguknak gyerekeik külföldi tanítását. Hasonlóan az is szerepet játszhatott, hogy Székelyföldön kevesebb jogi, teológiai vagy orvosi végzettségű személy tudott volna tanulmányainak megfelelően elhelyezkedni. A papság alsóbb rétege már hazai iskolákban végezte tanulmányait. Megjelentek a papképzést szolgáló káptalani iskolák,
ahol alsóbb fokon 3, a felső fokon 4 alaptantárgy volt, mint például a nyelvtan, szóbeli kifejezés és érvelés vitatkozás, mély, mennyiségtan, mértan, zene, stb. Mivel egyre nagyobb számú írástudóra volt szükség, ezért előbb a városi iskolák jelentek meg Erdély városaiban, de még falusi iskolák is szép számmal. Az első falusi iskola írásos említése 1332-ből való, a Kolozsvárhoz közeli Zsuk falu iskolájáról van szó. A következő században már tucatnyi, még később 100-nál is több falusi iskola ismeretes. Ezeknek köszönhetően a szabad lakosság körében a férfiak többsége írástudó volt a korszak végére. A románok első iskolájáról, a Brassó melletti Bolgárszegen tudunk. Bolgárszegen román és görög, meg szerb kereskedő családok laktak. Az iskola 1480-ban már működött. Szláv nyelven tanítottak és írtak, de használták a román nyelvet is. Mivel nem állott mindenkinek módjában tanulmányi költségeit fedezni, ezért voltak olyanok, akik nem lévén jómódú nemesi vagy papi származásúak, ezért továbbtanulásuk költségeit kéregetésből, alamizsnagyűjtésből fedezték. Erre Erdélyből a legelső ismert példa a 15. század közepéről van. Vándordiákok úgy is segítettek magukon, hogy szállás és élelem meg némi pénz ellenében leveleket írtak, forgalmaztak, vagy szerződéseket az írni-olvasni nem tudó polgároknak vagy közösségeknek. Számos ismert értelmiségi erdélyi származású vagy itt élt és tevékenykedett elég hosszú ideig. Csupán 2 jeles személyiséget említenék meg. A 14. században itt élt Küküllei János, aki 1320 és 1393 között élt, aki volt királyi jegyző Nagy Lajos király udvarában, majd az esztergomi érsek helyettese. Megírta Lajos király életét bemutató kronikáját. Továbbá Vitéz János, aki meghalt 1471-ben. Ő volt Mátyás királynak a nevelője. Előbb váradi püspök, majd királyi főkancellár és esztergomi érsek. Számos erdélyi származású jeles írástudó szolgált külföldi királyi udvarokban, vagy végzett jelentős tudományos munkát külhoni egyetemeken. A korszak elején a főpapok kinevezése a pápa hatásköre volt, de Zsigmond királytól kezdve a király nevezte ki, és a pápa csak megerősítette tisztségében a kinevezett főpapot. Az erdélyi püspökök között voltak nemesi származásúak, de később egyre gyakoribb a városi polgári származású, tanult püspök. A szerzetes rendek jelentős mértékben jelen voltak a középkori Erdélyben. Kiemelkedő szerepet töltött be a kolozsmonostoni bencés apátság, amelynek nem csak azért volt fontos szerepe, mert hiteles helyként is működött, hanem jelentős művelődési és oktatási központ is volt értékes könyvtárral. A prédikáló rendek közül a dominikánusoknak és a ferenceseknek is igen jelentős a befolyásuk, és számos városban rendházak, kolostorok, a dominikánusoknak fennmaradt Kolozsváron a 14. század végétől való könyvtártermük, sőt 1525-ben az addig számos iskolájuk mellé Szebenben dominikánus főiskolát is létrehoztak. A ferencesek főleg a hunyadiak idején váltak nagyon elterjedté. Szerepük volt a keresztes hadjáratok, például Hunyadi és Dózsa György keresztesei mozgósításában, és ami igen fontos, hogy a híveknek anyanyelven prédikáltak. Hogy a szász vagy magyar hívek értsék, bár akkor még a katolikus egyház nyelve a latin volt.
Szintén a ferencesek kivették részüket a Kárpátokon kívüli katolikusok, a csángók lelki gondozásában. Több kolostoruk is volt, amelyek közül a bákói a leghosszabb ideig működött. Az anyanyelvű írásbeliség terjedésében fontos szerepe volt a domokos és a ferences apácák létének. Az apácákat és a vallásos közösségekben élő beginákat nem tanították meg latonul, de számukra az imádságokat le kellett fordítani anyanyelvre, ezt az illendő rend szerzetesei végezték. A fordítások másolását, szokszorosítását gyakran az írástudó apácák végezték. Több az apácák felhasználására szánt kódexet ismerünk Erdélyből. A marosvásárhelyi Teleki kódex és Lázár kódex, valamint a székelyudvarhelyi kódex. Ezekben a kéziratos kódexekben a korszakokban divatos szentek életei és legendák mellett részleteket is tartalmaznak fordításban a Bibliáról. A 16. század teljes bibliafordítások előtti első jelentős próbálkozás a Szentírás magyarra fordítására. Talán kötődik Erdélyhez. Az 1437-es bábolnai felkelés leverése után Moldvába, Tataros városába menekült Tamás és Bálint, huszita papok lefordították a Bibliát magyar nyelvre, ennek csak egy hiányos másolata maradt meg. Érdemes megjegyezni, hogy a szláv nyelvű liturgiát követő román görög-keleti egyházban is a 15. század végére és a 16. század elejére tevődik az anyanyelvű írásbeliség kezdete. Román nyelven, de cirill betűkkel. Máramarosban, Körtövélyes kolostorában fordították az első vallásos román szövegeket és zsoltárokat. Ezek egy része kéziratos formában megmaradt. A kolostort támogatta annak kegyura. Drágfi Bertalan, ki román származású volt, de már elődei felvették a katolikus vallást. A 14.-15. század az erdélyi gótika fénykora, majd az időszak végén megjelenik a reneszánsz is. Erdély számos városában és még falujában is a középkori templomok gótikus, csúcsíves stílusban épültek. Még ha a későbbi bővítések, átépítések során is újabb stílusjegyekkel gazdagodtak is ezek az építmények. A korábbi inkább bazilikákra emlékeztető és körszentélyes templomokat felváltják a hatalmas méretű csarnoktemplomok, amelyeknek a két oldalsó hajója is ugyanolyan magas, mint a központi rész. A teljesség igénye nélkül érdemes megemlíteni néhány igen jelentős csúcsíves erdélyi templomokat. A Fekete templom Brassóban, Kolozsváron a Farkas utcai volt minorita templom, ma a református templom, és a Főtöri Szent Mihály plébánia templom, a marosvásárhelyi vártemplom, a kolozsmonostori apátság mostanában restaurált temploma. Segesváron a kolostor templom és a hegyi templom, Sepsiszentgyörgyön az erdő templom. Falvakon is igen sok gótikus templom maradt fenn napjainkig. Tövissen, Bögözön, Öralja Boldogfalván, Maros-Szent Imrén és más helyen. A templomokat szobrokkal és gótikára jellemző fafaragványokkal díszítették, valamint falfestményekkel és festett oltárképekkel. A szobrászat terén kiemelkedő volt a Kolozsváron élt kolozsvári testvérek, Márton és György híres alkotásai. A prágai várban felállított sárkányölő Szent György lovas szobra. A szobor eredetiét Lajos király ajándékozta a cseh királynak, és egy másolata Kolozsváron a Farkas utcában a református templom előtt látható. Ugyanők készítették a váradon felállított királyi szobrokat is, Szent István, Szent László és Szent Imre szobrai, amelyek sajnos
a 17. század végén elpusztultak a török hódítás miatt. A testvérpár apja, Kolozsvári Tamás is művész volt. Híres festő, aki körül egy egész festőiskola alakult ki. Kolozsvári Tamás festette a legszebb magyarországi szárnyasoltárt, a Garam Szent Benedekit, amely Krisztus kínszenvedését jeleníti meg, igen szemléletesen. Egész a 16. század első harmadig készültek a festett szárnyas oltárok. Erdélyben, főleg Szász és Székely településeken, mint Segesváron, Szászszebessen, Medgyesen, Csíkménaságon, Csíkszentléleken és más helyeken. Számos templom falait freskók díszítették. Marosszentannán, Brassóban, Nagyszebenben. Székelyföldön kedvelt téma volt a freskóábrázolásokon Szent László harca a kunokkal. Bögöz, Gelence, Székelyderz és más falvak. Ez itt utóbbin és még másokon is érződik némi bizánci festészeti hatás. Az egyházi építészet mellett csúcsives stílusban jelentős alkotások készültek ekkorban a világi megrendelők számára is. Ekkor épültek a legtöbb erdélyi város védőfalai, főleg itt is a szászvárosokat és Kolozsvárt kell kiemelni. De jócskán épültek városi polgárok lakóházai, amelyek közül igen sok még ma is látható. Például Mátyás király szülőháza Kolozsváron. A legismertebb gótikus világi építmény a Hunyadi család fészkének számító Vajdahunyadi várkastély. Hunyadi János építtette csúcsives stílusban, utóbb Mátyás és mások reneszánsz stílusban bővítették a kastélyt. A 15. század folyamán az ismétlődő török betörések hatására előbb a szászok, majd miután keletről, Moldova felől is sokasodtak a betörések, a székelyek is korábbi templomaikat megerősítik. Így jönnek létre azok az erdélyi sajátosságnak számító erődtemplomok, amelyek szükség esetén az egész település lakosságát képesek voltak befogadni és megvédeni. Nem csak egy vagy két sorban fallal vették körbe a templomot, hanem esetleg bástyaszerű tornyokat is emeltek a sarkokra, vagy magát a templom tornyát is megerősítették, alkalmassá tették arra, hogy lőfegyvereket helyezzenek oda. A várszerű falakat lőrésekkel és szuroköntésre alkalmas lyukakkal látták el. A legismertebb erődtemplomok Szászhermányon, Szászkézden, Prázsmáron, Nagysinken, Lesesen, Szászfélegyházán, vagy Cikrákos, Cikarcfalva, Csíkmenaság, Ijefalva, Sepsiszentgyörgy és még sok más. Amint a nevekből is kiderülhet, az első csoport Szász, a második csoport Székely erődtemplom. Békeidőben is állandó őrség figyelte a tornyokból a környéket, s ha a szomszédos települések felől gyanús tüzet, füstöt észlelt a megfigyelő, akkor harangszóval riasztotta a falu lakosságát, akik ingóságukkal igyekeztek a biztonságos templom erőd belsejébe. A görögkeleti vallású románok közül kiemelkedő knézek a magyar nemesekhez hasonlóan támogatták, pártfogolták a templomok építését. Ezek közül több a 14. században épült kőből gótikus stílusban, főleg Hátszeg és Hunyad vidékén. Ezek belső freskóin az alapító nézeket nyugatias viseletben ábrázolják a festők, de a keleti szentek nevei cirill betűkkel jelennek meg. Ebből is látható a két világ, a két műveltség, a kelet és nyugat keveredése. A Hunyad megyei Kristyor
14. századi görög-keleti templomában a freskon megjelennek a magyar szent királyok képei is, amire máshol nincs példa. Szent István, Szent Imre és Szent László. Sokkal jellemzőbbek és nagyobb számúak a románok fatemplomai, amelyek közül az elsők a mezőségen jelentek meg, de a legtöbb a Szilágyságban. Ezek a fatemplomok a 14. századtól folyamatosan épültek, még az újkorban is. Egyre nagyobb területen, ahogy a románság fokozatosan benépesítette Erdély területének egyre nagyobb részét. Az említett művészeti, képzőművészeti ágak mellett Erdélyben virágzott az ötvös művészet is. Főleg a szászvárosokban remek ötvös munkákat, ékszereket, edényeket és kegytárgyakat készítettek, főleg nemes fémből. Számos templom kegytárgyainak egy része ebből a korból való. Az Itáliából elindult reneszánsz művészet, valamint humanista gondolkodásmód és életszemlélet az olasz egyetemeket látogató magyar írástudók révén hamarosan meghonosodott magyar földön is. Ebben úttörő szerepe volt Vitéz Jánosnak, aki a váradi püspök korában humanista udvart vezetett. Olasz és más származású humanista tudósokkal, bölcselőkkel vette körül magát. Jelentős könyvtárat is létrehozott, amelyben egyrészt ókori görög-latin szerzők műveit, másrészt kortárs olasz humanisták tudományos munkáit gyűjtötte össze. Idejében Váradot úgy emlegették, hogy a körösparti Atén. Ez utalás arra, hogy a humanisták milyen nagyon csodálták Atént, amely Periklész korában az ókori világ kulturális és művészeti központja volt. A humanista püspök unokaöccse és neveltje volt Janus Pannonius is. Az egyik első, még latinul verselő magyar reneszánsz költő. Ugyancsak a Vitéz pártfogója és neveltje volt Hunyadi Mátyás, akikbe igen mélyen beoltotta a tudós főpap a humanista eszményeket és a reneszánsz művészet iránti fogékonyságot, és a könyvek szeretetét. Miután Vitéz János elhagyta Váradot, mert előre léptették, és Esztergomba kellett költöznie, a váradi humanista kör felbomlott. Az építészet és képzőművészet terén már a 15. század második felében a gótikát folyamatosan felváltja a reneszánsz művészet. Ennek jelei láthatólag a vajdahunyadi várkastély további átépítésében Mátyás király idejében, a gyulafehérvári székesegyház oldalsó kápolnájánál, vagy a kolozsvári főtéri Szent Mihály plébánia templom főbejárata és oldalsó sekvestye ajtója, és sok más hasonló. Később a reneszánsz művészet igen elterjedt egész Erdély területén, és még a falusi díszítő művészet, népművészet is századokra meghatározta. Utóbb újabb humanista központok alakultak ki Erdély más városaiban. Iskolák jöttek létre, és könyvnyomdák meg könyvtárak. De ez már a Mohács utáni időkben történt, és ezekről a reformáció és a reneszánsz művészet kapcsán majd később szólni fogunk. A 14. és 15. századokban tehát Erdély művészetében jelenik meg a gótika, ekkor éli virágkorát. Majd az úrirányzat a reneszánsz fokozatos térhódítását, a vidék középkori műemlékeinek több mint 80%-a készül csúcsíves stílusban, és ha némely erdélyi város, óvárosban járunk, szinte megelevenedik előttünk a középkor. A beginák vallásos női közösségek voltak, akiket az különböztetett meg az apácáktól, hogy nem tettek fogadalmat, de egyébként ugyanúgy éltek, mint azok. A Teleki kódexről annyit, hogy a marosvásárhelyi beginák számára a ferencesek által írt kéziratos mű, amely
szentek életét biblia magyarázatokat tartalmaz. A székelyudvari kódexről pedig Nyújtói András Krakkóban tanult ferences szerzetes műve, mely egy tövisen élő Judit nevű nővér számára készült, és a bibliai Judit könyvének a magyar fordítása. Janus Pannonius, humanista költő, Búcsú várattól című verséből egy idézet. Áprill Lajos fordításában. El kell hagyni szép körös vidékét, és sietni Dunánk felé Urunkhoz. Könyvtár ég veled itt a búcsúóra, híres könyvei drága régieknek. Isten áldjon aranyba vont királyok, kiknek még a gonosz tűzvész sem ártott. Tehát ezt Janus Pannonius, aki élt 1434 és 1472 között humanista költő írta. Címe, amint említettem az előbb, Búcsúváradról. Sziasztok! Elvállalok egy újabb videóra. Több videó is készülni fog, tehát az újabb találkozásig. Viszont látásra!